És üdvözlök mindenkit, Szói vagyok, ez pedig itt, mint láthatjátok, a Driver harmadik részének végjátszása, vagy hát a Driver 3-nak a végjátszása. Ilyen pillanatra lejjebb veszem a hangerőt, és hát hangomat is halljam. Két L-lel, dupla T-vel. Tudom, nem volt benne tédelem baj, nem lényeg. Nos, mit kell tudni erről a játékról? 2004-es, Atari adta ki, és... sokan lehordták ezt a... Hello! Demót. Köszönöm nem szépen. Majd a demót majd később. Nézd, beleszól a... Beleszól a játék a mondandómba. Na szóval, 2004-es Atari adta ki, és sokan leordták ezt a játékot, mivel enyhén GTA klónnak titulálták be. Ami tény. Egy kicsit tényleg klón. Kicsit tényleg... másolt, de lényegében azt mondom, hogy nem egy rossz játék ez, hiszen az első két rész, jó, mondjuk az első két rész az iszonyatosan jó volt, tehát az egy volt a legjobb, a kettő is iszonyatosan jó volt, kár mondjuk az volt a probléma a kettővel, hogy csak PlayStation-re adták ki, de akkor is az Isten királyság volt a második része is, és a harmadik rész az a gond, hogy nem tudta hozni az elvárásaimat nekem se, amit támasztottam a játékkal. De azt mondom, hogy egy méltó befejezése lett a trilógiának, hogyha így nevezhetjük az első három részt. Mert hát igazából az első három rész az egy trilógia, az összefonódik. De most, hogy már ugye kijött ez a San Francisco, meg minden hülye részek, én már úgy vagyok valahogy, az már nem az igazi... Annak már nincs olyan sok köze ez a Driver szériához. Valahogy értitek. Hát mindegy. Valahogy nekem nem. Nem nyert el a tetszésemet, én már azt nem számolom Drivernek. Na szóval akkor... Szerintem kezdjünk bele a játékba, aztán majd szép lassan majd meglátjuk, hogy mi is ez a játék, hogyan lesz, miként lesz. Aztán majd a főszereplőket is szépen megismerjük. Na, akkor hajrá! Thank you.
Az anyádat. Please leave your message after the tone. Sir, you're cleared for the range. You said to let you know. Ó, oh, köszi szépen. Na végre. Na, itt van a mi kis Tannerünk. Az első két rész és a harmadik résznek a főszereplője, akit irányítani fogunk. Nos, nézzük csak. VASD. LG-rel ugye nézelődünk. Elgombot, hogyha nem elgombot. Tab gombot lenyomom, akkor előkapom a Stuttgart. Ugyanazzal vissza is teszem. Mi van még? Szó közzel ugrunk. Kontrollra googolunk. Ja, csak ez nem olyan, mint más játékokban, hogy egyszer megnyomom a kontrollt és akkor googolva maradok, hanem itt folyamatosan kell nyomni. És... így kb. Ennyi. Jó. Akkor menjünk ki. Na valahol itt van az autónk. Ott van a drága. Jaj te. Hát én mennyire szeretem. Ez a legjobb a driverben, hogy annyi autó van benne és olyan szépek és egyszerűen iszonyatosan jól megcsinálták az autók fizikáját, hogy az valami... Mua. Na szóval akkor. Szépen induljunk el. Ezt próbálok rendesen vezetni. Meg ügyesen. Egy. Na, menjünk erre. Meg ezek a motorhangok, ezek valami zseniálisak. A driver sorozat az mindig is azért adott a dologra, hogy motorhangok terén is, meg kinézetileg, meg fizikailag is azért rendesen oda tettek mindig a szerre. Remélem, hogy jó utcába megyek. Elvileg jó utcába megyek. Ja igen, jobb alsó sarokban van a térkép, és mutatja, hogy merre kell mennünk. Egy ilyen szürkés nyíllal, vagy hát ilyen világosabb nyílszerűvel. Azok is fehér pont, azok mi vagyunk. Jaj! És ott az a zöld pont, ahova mennünk kell. Az jelenleg a célpont. És most már láthatjuk is, hogy ott van az a piros nyíl, ahova nekünk oda be kell állni. Bocs. Na. Ilyenkor persze ugye nyílgombokat tudunk autókázni, de a VASD-vel tudunk jobbra, balra, illetve előre nézni. Jó, mondjuk a V-t azt nem kell megnyomni ahhoz, hogy előre nézzünk. Na. Shit. Igen, elgombbal szállunk ki meg be az autóval. Persze ezt az irányításoknál ugye be lehet állítani a gombleírásoknál, de hát ugye én hagytam az alapjáratot, alapajtelmezettet. Na nézzük. Firing range is all yours, sir. Ó, kösz. Akkor menjünk a lőtére. Nos, a Driver 3 az egyedüli játék, vagy hát a legelső a sorozatból, ahol lehetett lőni. Tehát az első rész az arról volt híres, hogy nem lehetett kiszállni az autóból, tehát csak az autós küldetések voltak. A második részben volt az, hogy már ki lehetett szállni az autóból, de igazából semmit nem lehetett csinálni. Tehát kiszállt az autóból, meg beszállt egy másikba, és ennyi. Tehát semmi több. Meg A-ból B pontba mondjuk, teszem azt, ki kellett szállni az autóba, és mondjuk el kellett futni egy ajtóhoz, ami mondjuk az épületen belül volt, vagy egy raktár épületen belül, de így ennyi volt. Na most a harmadik rész eljutott már arra a szintre, hogy ki lehetett szállni az autóba, és már lehetett lövöldözni, meg minden. Ja igen, és átvették a GTA-ból azt a hülyeséget, hogy el lehet már ütni a gyalogosokat is, meg a civileket is meg lehet ölni. Na most az első két részben ez lehetetlenség volt, tehát nem lehetett. Tehát hogyha mentél autóval 120 km/h sebességgel is száguldottál egy gyalogos felé, az Chuck Norris megszigyítő rugással és gurulással kitért előled. Még az öreg asszonyok is. Na de minden, menjünk a lőtére. Ami itt van. Lőj a bűnöző célpontokra, ne találj el civilt. Jó. Megpróbálok. Oké. Okay. Egyelőre még szoknom kell ezt az irányítást. Jó. Remélem, hogy jókat lövök egyáltalán. Hoppá. Jó van. Nem vagyok hozzászokva így a lövöldözéshez így a driverekben. Max elrontom. Mi az? Az úgyis csak egy gyakorló sorozat. Lőtél gyakorlat. Szerencsére a játékban nincsen annyira kihangsúlyozva itt a lövöldözés. Majd a vége fele lesznek olyan küldetések, ahol tényleg lövöldözni kell. Meg itt az elején lesz egy-kettő. Újra tölt. Na, ezt pont nem találtam el. Igen, az R betűvel lehet újra tölteni amúgy. Tehát, hogy ez megszokott.
Na és? Végeztünk? Még nem. Azt mondta, hogy ne lőjek le civil, de azt sem tudom, hogy melyik itt, nem a, melyik itt a civil, melyik nem az. Mert ez is lő rám, az is lő rám. Itt mindenki lő rám. Na nézzük, teljesített idő 1 perc, 20 perc, ettől a bűnözők... ja? Ja, jó, király, oké. Tök jó, hogy a játék megengedi, hogy végigolvassam. De mindegy, akkor az első küldetésnek így ennyi. Akkor jön a következő küldetés. Biztos, hogy benne? Nem. Nem, de biztos vagyok benne. Then it all began. Should have been routine. A lead came through on South Beach Bacchus, a major play on the repo circuit. We went in. Na, most jön az üldözős rész. És inkább a, hát igen, az üldözős rész. Amikor követni kell a rendőrautókat. Oha, ha betűvel lehet ugye dudálni, vagy a rendőrautóknak bekapcsolni a szirénáit. És ugye láthatjátok, azt a rendőrautót kell követnem. És hogyha túlságosan is lemaradok, akkor bukta a küldetés. Akkor nem fogom megtudni, hogy hol is kell nekünk menni. Tojad neki, hoppá, erősítést is kaptunk. Tiszta CSI Miami helyszínelők. Na jó, azért nem. Mert itt mi zsalut játszunk, ott meg helyszínelők vannak. És ez teljesen más. Mi itt nyomozók vagyunk. Vagy hát nem nyomozók. Nem is tudom, hogy Tennernek mi a hivatalos... státusza. Egy rendőrségnél. De nem nyomozó, az biztos. Lehet, hogy csak egy szimpla rendőr. Na mindegy, majd ennek utána nézek. Hoppá. Nem dudál. Amúgy érdekes, hogy ő nem húzódnak félre. Jó, mondjuk ez driver. Az első kettőben se húzódtak félre, hiába nénóztunk. Aha. De egy biztos. A Driver az egy olyan játék volt, amin én megtanultam vezetni. Így a videójátékokban, az autós játékokban. És megtanultam azt, hogyha egyszer nekimész valaminek, akkor ott sanyi van. Akkor véged van. Akkor nem tudsz úgy felgyorsulni, mint eddig. Egy hiba is végzetes lehet. Na, ott vagyunk már. Hú, de messze van. Jaj, hol az erősítés? Az előbb még itt volt. Vagy ennyire lemaradt? Jaj. Na mindegy. Ha megint egyedül kell csinálnom mindent. Ojjajjaj. Na. Majdnem neki mentem. A társamnak. Csak nem tudom, hogy merre kell menni. De úgy tűnik, hogy egyenesen megyünk tovább. Ó, ez az itt van a társunk is. Mögöttünk. Jajjaj, hoppá, azért tudok egy kicsit. Csak egy nagyon picit, de azért tudok. Na, ott vagyunk már. Ott vagyunk már végre. Megérkeztél a balhé helyszínére. Ha. Micsoda szöveg. A balhé. Milyen ügyesen bevettem azt a kanyart. Vagyis hát a játékben ügyesen bevette azt a kanyart. Jó, ez volt a második küldetés. Na, körüljön a következő. Igen. Coming up next.
a böszös. A bolhé. Ajaj. Na. It got messy. Bacchus took a hostage. So there's me waiting on backup, keeping Tanner from going in and dragging Bacchus out on his own when the situation comes to a head. Azaz. Aha. Ajaj. Ma jó hangzik. Használd az oldalbejáratot. Oké, is használjuk az oldalbejáratot. Stukker elő. Ja, nem. Oldalbejárat. Még mondta is a játék. Valahol itt. Ott. Mamut esetje is a nyíl. Oké. Opa. Egyszer, kétszer. Hoha, micsoda pörgő-forgó rugások. És most jön megint egy üldözős jelenet. Tel lesz a játék ilyenekkel. Mindig üldözni kell, vagy menekülni kell. Vagy lövöldözni. Ugye, harmadik rész. Ja, de amúgy ezek rohadt nehezek. Főleg ilyen szar autókkal. Na, pont erről beszéltem. Teljesen más egy autónak a fizikája. Például ez rohadtul csúszik. Ajaj. Na. Úgy de le vagyok maradva. Ne, már megint egy fa. Utálom ezt a járművet. Na ja, és már... Fönt a bal felső sarokban láthatjátok az életerőnket. A középső az a körözettségi szintünk, az alsó pedig az autónak a jelenlegi állapota. Hogyha értelemszerűen, hogyha az életcsíkunkból lemegy minimumra, akkor meghalunk. Értelemszerűen, hogyha a játékban az autónak a sérülése felmegy maximumra, akkor használhatatlanná válik, és nem lehet vele tovább menni, haladni, üldözni, bármit is. Ja igen, és még ebben a játékban megvan az, hogyha neki megyek valamilyen oszlopnak, akkor nem csak az autó sérül, hanem én is sérülök. Tehát azért van az, hogy neki mentem a fának, láthatjátok, hogy lejjebb ment az életenergiám is. Szóval azért óvatosnak kell lenni. Na, de csak... úgy. Gyár ide te szemét. Úgy. A francba. Na, erről beszéltem, látjátok? Egyébként neki mentem a fának, és kb. 10% életem lement. Ez az. Szerencsétlen hülye. Na? Ó. Oh. Bacchus. Known driver for South Beach, the most notorious repo gang in Miami. He's tagged as delusional, violent, your regular lovable psychopath. Word goes out South Beach lost one of their V8s, and every known hitman in Miami's asking for you. 3 hours later, you're walking right down the middle of Collins Avenue, tight with Tico's gang. You cut a deal, Bacchus, but... You're not gonna give them back their V8. I am. They'll smell cop and come looking for me. But I'm getting you a haircut and a new life up north. The car's in the Gold Coast Hotel. I gotta take it to a warehouse called Nastro's. They're waiting for me. Come on, Jones. It's not like we're tracking the human genome here. It's simple stuff. I get the car from Tico's and take it back to South Beach. You know they're gonna bite. They got no driver now, that's true. Because you shot him. How many times you gotta shoot someone? We had suits flying in from all over wanting time with Bacchus. Look, Tico's okay. That's a regular crew. But South Beach and Kalita, that's different. You remember the Mexicans that owed her money?
They took a bunch of her guys and said they'd shoot one an hour till she canceled her debt. I remember. Hour one, bam, the Mexicans shoot the first guy. Hour two, things go boom. No. Things didn't just go boom. Kalita went Waco on her own crew. Set the explosives herself. Told them they had 4 minutes to get out. Lomaz is the only one who escaped. The rest, she sent them all to hell. And sent a message all through South Beach, too. It's why they're so tight. They know Kalita's capable of anything. So why do you think she's gonna take you in? Got anything constructive to say? No. Királyságosság. Na, akkor ez a vége van a harmadik küldetésnek is. Mit akartam mondani? Ja igen, hogyha észrevettétek, akkor a főhősünk Tenőrnek a... Majdnem azt mondtam, hogy a magyar hangja. A szinkró hangja a Michael Madsen. Szóval azért híres színészek, és kölcsönözték azért a hangjukat a játékhoz, és azért az Isten királyság. Na, akkor irány tovább a küldetésekben. Sose fogom megszokni. Igen.